Sziasztok! Ma meg fogom mutatni, hogy tekerjük fel a madzagot a jójónkra. Tehát, van ez az ujjam, egyszer és megyek körbe, 3-at, 4-et tekerek, utána elengedem és rátekerem. És nehogy megtévesszen, nem lesz akadály benne, hogy aludni tegyük a jójót. Tehát, hopp, és semmi gond nincs vele. Még egy gyors út, hogy feltekerjük, az így van. Fogod a jójót, így, megfogod a közepénél, így rakod alá rakod, így függőlegesen, elkezded húzni, és a fele kész is. És utána a többit kézzel gyorsan. És utána mehet is a alvásba, teszed a jójót. Köszönöm, hogy figyeltetek. Sziasztok!